Bir tonales motivo no turun iste kanadında nerede? Hani bilegen muzikanlar istetleri göre metettik o gün ama cukaya gitti dedim ben avata biz dedim peçtirti. 1-2 üstü 5, 1-2 üstü 5. O hakikat etimi. Bravo. Tanganız mı ediyor? Dönemit kırıttım, bugüne salgınım kurdu. Bu yere duvar koydu, sağdım, neslerim ağrım kurdu. Ölladım, ırıttım, yüzümü çare kurdu. Kırıttım sürüye kürüme, yıldız yüreğe sağdım kerene ayağım ıhtırım engelli kerem yeni yüzüne vurdum istim kılım cennet vurdum yürü kılım olsun ona vurdum yolum ölüyor vurdum oğlum kerem sinemez yere oğlum istim kılım giberle yürüm ötürüne tuttuğum uyuyan Cevaplarım ciddi yere tıkladım kim ağlar vurur kaynağım sayıyorum topumu çok vurdu yeri yerim yiyesi bir vurdu ağladım acı vurdu
자, 어머니가 그거거든. Kimi? Emin ol haydi badaklı. Mati. Mati ama bir de lize de babada. Kini bakarar, kini ne hak gereksir. Karanlık hayal. Rávali jó elég azt. Ben halalım. Fantasia di David, ogni anno. Ogni anno che veramente è il nuovo militare di tutto e qui siamo. Non se vuoi. Ah? Pero katakan naman. İki var. O hayır, onu çok var. Benim hayatım değil. Ben prosta bakıyorum. Ara hatamı. Kakala kurdular.
Gimana sama Untuk Joker makin lama bagaimana? Joker makin lama, apa itu? Efendim? Kaç olur? Halo, oraya kal bayır, bakta, bitti. Segíts, Csabi! Nagyon szépen köszönjük, és azt szeretném mondani, hogy én tudom, hogy ez a legjakutabb együttes a világon, akik nem hagyják el Jakutiát. Én meg szeretném őket hívni az én műsoromba, ha van erre kedvük. Ehigini vengriaga kini bejetin televidnyetigar, ehigini ingurian bagara, ehigitu illen bolakit. Nem kell most választ adni, gondolkodjon. Biligin kártárina, tolkvidán barán kártár. Oké, meglátjuk, jó? Kiri ehigini keteher, ingurán. Gondolkozunk a dolgon, jó? Akkor vegyük fel a kopot, jó? Oké. Inkább úgy. Ez itt az Itiküli megyei színház. Ez itt az Itiküli megyei színház, amelyet Tatta színháznak is neveznek, 2002-ben adták át, és azt kell mondjuk, hogy egy valóságos kis ékszerdoboz. Itt pillanatokon belül egy kis alkalmi koncertet ad számunkra Vitali Vaszov úr, aki a -72 Jakut folk együttes frontembere. Orosz neve van, pedig Jakut, ez egy másik történet, erre majd Csabi vezetésével vissza fogunk térni. Őt tartják a Jakut rock atyának, lehet így mondani, ahogy az orosz irodalom gogolköpenyéből bújt ki, valamennyi Jakut rock zenész, akiknek egy része már járja a világon, az ő nyomdokain indult el. Ők annyira jakutak, hogy nem hagyják el az országot, csak itt hajlandók játszani, -72 tehát a formáció neve. A formációt erre az alkalomra nem tudtuk összehozni, egy óriási országról van szó, és most van a szénabegyűjtés, ne feledjük el. Itt a rockzenészek nem élnek olyan tejben, vajban füröztött életet, mint mifelénk, úgyhogy egy részük éppen szénabetakarítással foglalkozik, bármi furcsa, illetve az országnak oly távoli részében laknak, hogy nem tudtak idejönni,
működni. Külön köszönet Vitalinak, hogy vállalta ezt a félig gépi zenés koncertet, hogy az ő műsorunkból valamelyes ízelítőn adjon. Ők azt mondják, hogy casual rock, kemény rockot játszanak, de fogunk folklór jellegű számokat is hallani, úgyhogy hát nagy izgalommal várom én ezt a dolgot, hogy az én Vitali barátom, aki nem csak hogy óriási énekes, hanem gitárvirtuóz is, mondhatnám Jakut föl Tátrai Tibie a órok közé csapjon. Jó, nem aztán esetleg. Jó, köszönöm. Na hát azt elmondtad ugye, hogy ez Jakutjának az a része, ahol a legtöbb jó állapotban megmaradt régi szállást lehet megnézni. Ezek valóban az eredeti állapotot mutatják, vagy itt már azért van egy kis skanzenérzés, hogy ezeket azért felújítják, ugye végül is hát itt egy múzeumi területre jöttünk be. Hát van egy kis kanzenérzés annyiból, hogy az emberek, akik ide jönnek, még hozzátesznek tárgyakat, de amíg régen megvoltak, maradtak. Tehát, hogy maga az épületen semmit nem javítottak, belül egy-két dolgot kiegészítettek, azt majd látni fogjátok, hogy tettek ilyen-olyan fa elemeket, de a nagy rész az épület az úgy áll, ahogy annak idején áll. Bu balaganitól szángatuk fuktari, ebeter uruk kukurduk mennek turerdieni így. Hát ez az. Bu toksüye. İki yıl bolan nere balagan. Oyunuskay öbügelerin balagana. Beyetinden kaydak barınan tora. İhite komuha tuttar seyde hevirgele barata ba. Uruk kukurduk. Azt mondja, hogy 200 évvel ezelőtt építették, és ahogy 200 évvel ezelőtt építették, mind ugyanígy van benne. Még az edények is, amiket ők annak idén csináltak, azok így vannak. Ott csomónak kajdak inni kucsügelytól turulálni. Bihikinin. Jó, menjünk az épülethez és forgok. Na, én megyek így előre, és akkor ők ott el tudnak, mögöttem látszik Csabi. Na tehát ott tartottunk, hogy ezek a kevés megmaradott eredeti Jakut szállások egyike, amelyet bizonyos értelemben a mi tanyáinkhoz hasonlíthatnók, hiszen falvak egyáltalában nem voltak a klasszikus Jakut struktúrában. Először a 30-as években jöttek létre ilyen kisebb, a TSS-ítéssel összefüggésben kisebb központok, amelyeket aztán az 50-es évekre összevontak, tehát adott esetben 3-4 központból alakítottak ki egy nagyobbat, akár olyat ugye, mint Itikül, ahol pillanatnyilag lakunk. Elég nehéz, ugye említetted azt, hogy ide nem visznek el tárgyakat, hanem hoznak. A kérdés úgy hangzik, hogy miket hoznak, illetve hogyan sikerült ezeket ilyen jó állapotban megtartani, hiszen az időjárási viszonyok meglehetősen zordak. Bu balagani higger mallár szállár ihit komoz, kajdak inni kücsügely turulák kalbid ilyen így. Bihigiton manna beyvit karastıyıbıt. Kençerçet öbügüler bitin kötüktüyübüt, ögürüyebit. Onun bu beyta hagas kallanı zapavidni kurduk görebit. Onna bihike doğurdak biditten onnuk itillibit onnuk. Tugu da taribapıt, tugu da ılbapıt. Gelen onu kömülüyor okko ohogottonnmut ahiyakpıtın set. Olguna maron komuyan baran maktanan man baradık. Konukputun da hep. Olguna baran rastan baran enge baradık. Onu karıştırdık, tugu da ılbapıt. Ebben bir yere gitti szóval. Összeben bir yakpıtın hep. Azt mondja, hogy ide ki szoktak jönni az emberek, és használják néha ezeket az edényeket, de mindig nagyon óvatosan. A nem használt edény meg tönkre, amit használnak, annak nem lesz igazából túl sok baja. És a fiatal nemzedék érzi a felelősségét abban, hogy legalábbis ezeket a helyeket megtartsa úgy, ahogy annak idején volt. Bu kimarangaha? Oyunuskay Borkuta. Oyunuskay Borkuta. Bu Oyunuskay diyen huruyatçı. Hakaftonometen teribit bir keye Allah'a kine ağata. Yine kefsiyeğen min keleni. Ez istoriyata derin. Ez egy hosszú történet, el fogja mondani. Neki a teste nincsen itt.
mert a represszió áldozata lett, és itt egy, hogy mondjam, jelképes sírt hoztak neki létre. Kinek? A Ojunszkájnak. Jó, akkor erről még beszélünk. Jó, most álljunk le, és a... Belejövök, persze. Persze. En küretik iti balagan tuh historiatin tugunan bihak sürdeten biregin Bírem maga. Bírem. Aha. Bu tuh manna kimolor buturut. Lehet itt távol. Lehet itt. Szöp, Agatan. szöp. Kini ehete kim dienete? Ojunszkáj ehete kim dienete? Elej bebűtött. Elejbet bőtür dien. Elej bebűtött. Kini manna tugunan gyariktam mit? Una iten onna ottam manna. Tigilalung untuk udurutol ottaade. Iti tuh balaganik kim beyete tukuddo. Bu balagan beete tukpata. Bu balagan agatigar. Ehte tutam yetpe. Uyakot butingnan na. Ya Hakabir balaka bu doktor. Bu rahat ederken bir jongu tege. Yengire uttuk. Onu bu taatta bir saamay ötek niyette terkelen turukut. Ta tuhedagana hotja utuge huoganen delberi bit yergelen turappo. Bu takatavlak. Onna takatangalak. Barang toro. Aham magara tiktana turwaktak. Saamay ötek. Takatulu. Ken tuttar kehita. Ugaten eksibit Ojunskay tiyan. Ke teravit yeskavit uaput. Mubalagan yekalan turabut orgomna. Mubalagan osturiyatan diye ayas isili ırpakkara tettik oğustu oktur balaka bu. Ojunskay toğukta eheten sakattan öbügeten sakattan bustar jajınga ıgalları bitter. Kene ehete bebütü diye kelam manna bu. Bu diye bu bu ener hanan ro bu tetwas. Bu wala kergen itigar. Wala kim diyor xaçurluk sediyene bit. Ete Ojunskaya kata. Onu bir diye tutam yer bit. Bu diye Ojunskaya kata. Masta koy ottan. Diyor to onu tarafı. İki soy ottan ağası onu tarafı. Bari to bunu kola diye mola. 12-en voltak testvérek két anyától. Onton mennek Ol Ojunskay ikis kergenten hame vakandra balak. Ağası ottan. Most a saját életét meséli? Nem, az övét. Nahaja dingitak, naha galtan erat waktuk kalaktu buttaribet. Inaganan Ojunskay kain verener kaga wakpalan delada kana wontiyo tagar oskola gider. Oskola tene ko dugte dinna. 14 évesen ment csak iskolába az Verembe bastan verembe oskola ta wontiyo tagar ki. Onu da ana nehilaton berenler killerenler wantirina bırakta istana honna onu korkan haja dinga. Nagyon szegény családból származok, majd bemegyünk és lehet. Hogy ilyen jó állapotban meg tudott maradni, pedig az időjárás ilyen zord. Onu yine hıddıkka virakka taddaru vakana bappolan. Onna gelin ulu ki bolara taddan bollaba. Virakka toto takpak düveremete bit. Amına verenen bitirme korakke giren. O verenen vel yetem onur oluran arik kanar kim? Oda ne ügy? Légy szíves. Sabba mahali diyen ki wala el petubor yagasap diyen ki yurastak ki Orul iskola çizallahu tibet ol ahananlar kinler ahir kukne varan mun varan no varan veranan iti ucitaiskay tuvo bitat seminariyana. Ondan orada kendi veranar kıra huata orada kendi yakoya bir rapor buta. Kene ambastan gontiyosa her kiren veranar baka veranar bu manna. İki klas tavs kula veranar gel.
Soğukta tuğu okpalan. Daha ağır ağı okpalan. İti bu köyelten, atın köyelten ne kim diye mara. Halımnaydı köyelge varan. Oğu uyudu tura diyen ite uskulduğunda figuratum karan kaldık. Aha, körün. İte ol keriye turu buttra. Onu ol kuyudan ol balgınan öğlenen jakine. Hıccı var. Buddu imin atın hastı o. O lindine kine sakalları keriye hıccan. Onun kolu rilleri bir. Ondan kine 12 saatten ılga keriye hıccan ılga hıccan oklavak keye. Ol delala anı 12 saatten okulan